Több szakrendelés, új egészségügyi ellátások és kellemes modern környezet. Ma már a legkorszerűbb épületben működik a járóbeteg szakellátó központ Sárospatakon. Nem csupán a város területéről, hanem a hozzátartozó kistérségből érkező betegek számára vált ezzel elérhetővé, könnyebben megközelíthetővé az alapvető és úgynevezett emelt szintű egészségügyi ellátás. A beruházás pályázati segítséggel valósult meg. A város önkormányzata 2008-ban az Észak-Magyarország operatív program keretében nyújtott be pályázatot. Ezzel később megvalósult az összesen 900 millió forintos beruházás. A képeken még látható a régi épület, ezelőtt 10 vagy akár 20 évvel. Ezzel összevetve az új központot érthető, hogy miért pályáztak egy új épület létrehozására, ahelyett, hogy a régi telephelyeket korszerűsítették volna. Magát a szakrendelést 1996 óta folyamatosan fejlesztették, ezért minden talpalatnyi helyet kihasználtak a régi épületben. 2000-től mégis úgy tűnt, hogy kinőtték a rendelőintézet régi, központi telephelyét. Bővíteni tehát így is, úgy is kellett volna. A kérdés csak az volt, hogy mindezt hogyan tegyék. Mi az, ami ideális a betegnek és a szakrendelést vezető orvosoknak? Végül egy új épület kialakítása mellett döntöttek. 2002-ben már csináltattunk erre egy tervet, és ezt próbáltuk beadni címzett támogatásba, hogy hát ha nyerünk, mert a jövő az nem képzelhető el másként. Tehát ha nem tudjuk biztosítani az építészeti feltételeket, hiába van meg nekünk a műszerezettségünk, hiába vannak nagyon jó szakembereink, orvosok is, szakdolgozók is, egyszerűen nem fogunk tudni működni. Emiatt muszáj volt valamit kitalálnunk. Ekkor jött a 2008-ban a regionális pályázat, az EMOP 4.1.1, amiben az önkormányzattal közösen ezt a pályázatot mi megírtuk, és sikeresen meg is nyertük, aminek a következménye ez a szép új épület, amiben már be is költöztünk. Az épület az funkciójában teljesen megfelel, nagyon szép, minden olyan szakrendelés elfér benne, amit beterveztünk, hogy még szeretnénk bővíteni. A pályázat az nem csak az építészeti feltételeket biztosítja, hanem ezen felül emelt szintű ellátások végzését, illetve a szakellátások bővítését is lehetővé teszi. Így nagyon sok szakrendelést bővítettünk, ortopédia, urológia, bőrgyógyászat, gastroenterológia, kardiológia. Ezeket a beköltözés után folyamatosan fogjuk elindítani. Már a bőrgyógyászat az most elindult. Bár az új épülettel nem lehet összehasonlítani a régit, mégis van néhány alapellátás, ami a régi helyén marad. Az elmúlt években volt olyan is, hogy egyszerre 5 telephelyen működtek a szakrendelések. Hát az 5 épület, ugye, aki ismeri a tüdőgondozót, illetve ismeri a szülőotthont, ezek nagyon régi épületek. Tehát ezeknek a felújítása többe került volna, mint amennyibe került ez a szép új épület, és még mindig egy régi épület lett volna. A tüdőgondozó épületéből egyébként már 2 éve kiköltöztünk, mert használhatatlanná vált, tehát azt mi már nem tudtuk használni, az ANTS oda már nem adott engedélyt, meg sikerült ugye egy digitális röntgen beüzemelnünk, és ez lehetővé tette azt, hogy a tüdőgondozó egy kisebb területre be tudjon költözni. Ez nekünk költségmegtakarítást is jelentett. A szülőotthont azt szeretnénk majd később más célra hasznosítani, ha lehet, akkor azt is egészségügyi célra. Természetesen, hogy ehhez is valami pályázat lenne szükséges. És így a Comenius 20 szám alatti épületbe pedig be fogjuk tudni költöztetni az alapellátást teljes egészébe. És az optimális megoldásnak tehát egy új épület tűnt, ami minden funkciójában megfelel a járóbeteg szakellátásnak, és talán olcsóbb is, mint a 5 épület felújítása. Szó esett arról, hogy mennyi minden, hány szakrendelés átkerült az új épületbe. Optimális az, hogy tulajdonképpen ennyi sok minden egy fedél alatt van? Természetesen a betegnek sokkal könnyebb, gondolom én, tehát könnyebben megközelíthető, liftünk van, tehát végül is ez már minden kívánalmunknak megfelel ez az épület. 3 lift van az épületben, a betegek igénybe tudják venni, tehát végül is megfelel az akadálymentesítésnek. Recepciót működtetünk, ahol a betegeket igyekszünk tájékoztatni az ellátásokról.
Hát még ugye a szépítések, illetve az ésszerűsítések azok folyamatban vannak. Mára a legtöbb szakrendelés beindult a Sárospataki járóbeteg szakellátó központban. De nem volt minden ilyen egyszerű, hiszen a kezdeti nehézségeket olykor-olykor komoly erőfeszítéssel lehetett csak megoldani. Nem így a beköltözésnél. Azok a szakrendelések, amelyek már a régi épületben is működtek, mindössze egy hétvége alatt települtek át az új épületbe. Mindezt úgy, hogy mindenki segített a cipekedésben. Azon igyekeztünk, hogy minden olyan szakrendelést próbáljunk elindítani az új épületben, amire a betegeknek szüksége van. Tehát a háziorvosokkal is konzultáltunk, például az ortopédia szakrendelés kapcsán. Nagyon nagy lett az igény, hogy a gyerekeknek ne kelljen átmenni Sátoraljóújhelybe, illetve Miskolcra a vizsgálatok miatt, hisz nagyon sok gerincfeldüléses gyerek van, akinek erre szinte minden szeptemberben szüksége van. Közel 30 szakterületen vált és válik lehetővé az ellátás biztosítása. Ez magában foglalja az alapellátást és az úgynevezett emelt szintű ellátást is. Ha csak egy példát említek, akkor ma már van helye a gyógytornának, még akkor is, ha ehhez adott esetben gyógymedence szükséges. Az épület tervezését úgy oldottuk meg, hogy mivel idősödik a lakosság, és egyébként is nagyon sok reumatikus, tehát ilyen mozgásszervi megbetegedés van, és nagyon nagy igény van a fizikomasszázs gyógytornára, ezért egy medencét is építettünk, ami a gyógytorna céljait fogja szolgálni, és ezzel bővíteni tudjuk az ellátást, hisz a gyógyfürdőben már tavaly kijártunk vízitornát csinálni, és ez nagyon népszerű, és a betegeknek is, tehát hasznos. Úgyhogy legalábbis nagyon szeretik, reméljük, hogy itt is majd igénybe fogják venni ezt az ellátást is. A járóbeteg szakellátóval kapcsolatosan egy szakmai beszámolót is meghallgatott a város vezetése. Az intézménybe kihelyezett bizottsági ülésen a rendelések beindulásáról beszéltek, majd találkoztak azokkal az orvosokkal is, akik a következő években itt fognak tevékenykedni. Bevezettünk több új szakrendelést, ilyen a bőrgyógyászat, az urológia, a gastroenterológia, kardiológia szakrendelés. Ezeket a szakrendeléseket folyamatosan fogjuk elindítani a beköltözés után, hisz vannak olyan szakrendelések, aminek a feltételeit már tudjuk biztosítani, itt gondolok az orvosi szakmai feltételekre is. Ez most megnehezült egy kicsit május 1-től, mert új jogszabály jött ki az orvosi munkaidőre, ami ügyelettel együtt ugye 72 órába szabja meg az orvosi munkaidőt, így nehezebb betölteni az állásokat, de végül is meg tudjuk oldani. Most folynak az egyeztetések az orvosi órák miatt. Egyébként minden szakrendelés a május hónap folyamán, illetve júniusban el fog indulni. Amit nehezebb elindítani, ezek az emelt szintű ellátások, hisz az egynapos sebészet az nagy szervezési munkát, illetve minimum feltételekben is ott nagyon nagy technikai hátteret igényel. A nappali kórházi ellátást azt folyamatosan fogjuk csinálni, tehát azt már könnyebben el tudjuk indítani. Az otthoni szakápolást is mihent lehet, akkor be fogjuk indítani. A kitűzött célokat ezzel nagyrészt megvalósította a rendelőintézet csapata, együttműködésben a város vezetésével. Számos új szakrendelés jött létre a régiek mellett, ami lehetővé teszi, hogy mindenki, aki a kistérségben él, a lehető legközelebb kapjon megfelelő orvosi ellátást. A gyógyszerekről jutott eszembe, hogy olyan, hogy orvostechnikai eszközök, hogyha jó kifejezést használok, ezeket sikerült már beszerezni, vagy azért ezeknek a beszerzése folyamatosan zajlik? A pályázatban körülbelül 70 millió forint értékű eszközbeszerzés történt. Ezek jó minőségű modern eszközök, és ezeket még nincs minden eszköz beüzemelve, tehát a nagyobb eszközöket, azokat a cég fogja beüzemelni, aki ezeket idehozta, és tanítja be majd azokat, akik ezzel fognak dolgozni, ilyen az altatógép, az urológiai műszerünk, a gasztroszkópia, tehát ezeket majd a cég fogja beüzemelni, és betanítani persze azokat az embereket, akik ezzel dolgozni fognak. Mondom, ez folyamatosan fog megtörténni, mivel a szakrendeléseket is folyamatosan fogjuk indítani.
Egy ilyen járóbeteg ellátó központnak a beüzemelése vagy beindítása óriási szervezési munkát igényel, és nem csak szakmai szempontból, nem csak azért, mert orvosokat kell szerezni a szakrendelésekhez, hanem például portásokat, azok, akik segítenek tájékozódni a betegeknek, az ideérkező betegeknek. Az elején, amikor beindult a szakrendelés, ez hogyan ment? Voltak-e fennakadások? Nem. Nagyon jó csapat van itt a rendelőintézetben, ezt tudom mondani, és erre én nagyon is büszke vagyok, mert a költözködést megszerveztük, úgyhogy 2 héttel előtte megbeszéltük, hogy költözködni fogunk pénteken, délután és szombaton. Mindenki, orvosok, asszisztensek, mindenki teljes erővel részt vett ebbe a költözködésbe. Pénteken mindenki átpakolt, szombaton délre már mindenki berendezte a saját rendelőjét, úgyhogy lehetett volna benne rendelni. A takarítónők szombat délután és vasárnap is bejöttek, hogy minden készen legyen ahhoz, hogy kérés nélkül, tehát ezt szeretném mondani, hogy senkinek nem kellett szólni, hogy na, jöjjön és csinálj, mindenki jött, tudta a dolgát, úgyhogy ezt nagyon is szeretném megköszönni a munkatársaimnak, hogy ennyire pozitívan álltak ehhez a dologhoz. Úgy gondolom, hogy nem csak nekem fontos ez az épület, hanem mindannyiunknak, és büszkék is arra, hogy ebbe az épületbe rendelhetnek. Itt már szó esett a jövőről korábban, a korábbiakban, hogy milyen szakrendelések fognak beindulni, ez az új épülethez tartozik, viszont a régi telephelyekkel mi fog történni, milyen tervek vannak most kilátásban? A tüdőgondozót ugye azt már 2 éve mi megszüntettük, tehát az már nem tartozik majd most hozzánk. A Comenius 16 szám alatti szülőotthonban még ott maradtak a fogászok, tehát a 4 fogászat még ott rendel, illetve a védőnői szolgálat. A Comenius 20 szám alatt pedig majd a háziorvosok kapnak helyet, illetve szeretnénk egy pályázatot megpályázni, mert ki volt írva egy EMOP 4.1.1-es pályázat az alapellátásra. Ezt le is véleményeztük, de a pályázati kiírást azt nem adták ki, tehát nem történt meg a kiírás, így nem tudtuk megpályázni. Gondolom, hogy csúszik a kiírás, és a későbbiekben szeretnénk mindenképpen ezt az épületet is felújítani, és a másik épülettel összhangba hozni. És majd a későbbiekben itt az alapellátás fog helyet kapni. Itt lesznek a háziorvosok, a 4 fogászat, ide fog átköltözni a védőnői szolgálat, illetve itt lesz az iskola egészségügy. Az ügyeleti szolgálat az marad a helyén. Hát a terveknek megfelelően elkészült a járóbetegellátó központ, és már vannak tervek a további korszerűsítésre is. Maga az egész átalakításnak mi volt a célja, és hát miért jó, miért optimális a Sárospatak lakosainak, a térség lakosainak? Ugye mi már csak kistérségi szinten tudunk gondolkodni, mivel a járóbeteg szakellátás az kistérségi szintű ellátás. A lakosságnak szeretnénk minden olyan ellátást biztosítani, amire járóbeteg ellátásban szükségük lehet, és szeretnénk azt, hogyha ezt maximális minőségben megkapnák, illetve sárospataki lakosoknak szeretnénk biztosítani, hogy az alapellátáshoz is megfelelő hozzáférésük legyen, megfelelő körülményekkel. Szeretnénk a 2 épületet összenyitni, hogy a liftet is igénybe tudják venni majd az alapellátás betegei, hogy ezzel is egy minőségi belátást tudjunk biztosítani számukra. Ehhez kívánok sok sikert, és köszönöm szépen a riportot. A környező településekről mintegy 26 ezer lakos veheti igénybe a komplex egészségügyi és szociális ellátást. Összesen 20 település tartozik az új központhoz. A városban a házi orvosi, a védőnői, iskola egészségügyi és ügyeleti ellátás is működésbe lépett. Ezzel, ahogy már elhangzott, nem csupán a városiak, hanem a kistérségben élők számára is lehetőség nyílik arra, hogy lakóhelyükhöz a legközelebb kapjanak orvosi ellátást. Az utóbbi időben egyre jelentősebb szerepe van a helyi gazdaságoknak, a cél többes. Egyrészt zöldség-növénytermesztés elősegítése, másrészt a helyi jó minőségű termékek piacra jutása, és nem utolsó sorban a munkahelyteremtés is fontos. Sárospatakon az utóbbi időszakban több program is elindult. Ugye Sárospatak az elmúlt időszakban nagy hangsúlyt fektett különböző mezőgazdasági programokra, ezek milyen területekből állnak össze, és hogyan is indulhatott el ez itt a városban? Jó részt önkormányzati tulajdonú földterületek, amelyeken elindult elsősorban a Start munkaprogram,
Másrészt viszont miután Sárospatak kapcsolódott a zempléni mintaprogramhoz, ehhez külön területek bevonása vált szükségessé. Még a startmunkához nem hasznosított önkormányzati tulajdonú földterületeket vontuk be, valamint a Csepel-tó környékén azokat a magántulajdonban lévő műveletlen területeket, ahol már a tulajdonosok nem birkóznak meg a megműveléssel, és szívesen rendelkezésére bocsátják az önkormányzatnak, ezen is műveltetés történik. Mit jelent a mintaprogram? Ez mit akar? Valójában ez... Azért lett mintaprogram, mert a minisztérium várta tőlünk azt a kezdeményezést, hogy mi hogyan képzeljük el egyrészt a megélhetés javítását, mire volna szükségünk. Ezáltal beindult az, hogy árut kell elsősorban ugye zöldséget termeszteni, másrészt szükség lenne arra, hogy piaci értékesítés, gazdabolt hálózat beli értékesítésen a felesleget el tudjuk adni. Nem említettem elsősorban, de a közétkeztetésbe való bevonása ezeknek a zöldségeknek ugye az a fő szempont, ami önkormányzati kötelező feladathoz kapcsolódik, valamint a feldolgozás lehetne még egy olyan következő lépcsőfok, amennyiben lennének ehhez pályázatok, tehát nyilván tőke szükséges ahhoz pályázati forrás, hiszen az önkormányzatoknak és Sárospatak önkormányzatának sincs ehhez megfelelő szabad forrása. Ez esetben lehetne a megtermelt áruból feldolgozott termékeket készíteni. Miért feladata az önkormányzatnak, hogy foglalkozzon egyáltalán mezőgazdasággal? Jelenleg nem feladata. Az önkormányzati feladatok sorában a munka lehetőségek elősegítése, pontos megfogalmazás most ugye fölveti azt a kérdést, hogy amíg hatályos régi önkormányzati törvény hogyan fogalmaz, illetve az új önkormányzati törvény, amit ugye már a parlament jóvá hagyott, de többségében a következő évtől fog hatályba lépni. Tehát az új önkormányzati törvény már nevesíti ezt az önkormányzati feladatot. A foglalkoztatás elősegítése mindenképpen az a fő szándék, amelyen szeretnénk javítani a település lakossága tekintetében. Tehát akkor mondhatjuk azt, hogy elsősorban foglalkoztatás, zárójelben pedig melléktermék az, hogy egyfajta produktum is kialakul benne. Hogyan áll most ez a program és a foglalkoztatás, akkor hány ember van ebbe bevonva körülbelül? Jelenleg a startmunkához vannak bevonva munkaügyi központ által támogatott személyek, mintegy 50 fő az, aki ebben a mezőgazdasági programban részt vesz, és reményeink szerint részt fog venni a külön zempléni mintaprogram néven nevesített mezőgazdasági programban is. Ha részt fog venni, ez azt jelenti, hogy ez még folyamatban van a mintaprogram beindulása? Folyamatban van, hiszen elsősorban azokat a földterületeket készítették elő ültetéshez a kommunális szervezet dolgozói, illetve startmunkaprogramban résztvevők, amelyek a startmunkaprogram növényeinek a elültetéséhez szükségesek. Viszont miután láttuk azt, hogy ehhez a vetőmag mennyiséghez, amit kaptunk és legutóbb Komlóskán vehettük át, ehhez jóval több földterületre van szükségünk. Ezeknek a jogi részét rendezzük most, tehát tulajdonosok megkeresése, szerződések előkészítése. Reméljük, hogy a következő napokban már az aláírásokra is sor kerülhet, és ezután történik a talaj előkészítése, és még ugye május végén vagyunk, tehát mezőgazdasági időszak már elég elkésett ahhoz, hogy ültessünk, de bizonyos vetőmagvak, például van még fokhagymából eldugatni való hagyma, illetve borsó, amely ugye kötetlenül bármikor ültethető, hagymamag, stb. Tehát még van arra remény, hogy ezek is beérjenek a szezon végére. Ugye említette azt, hogy mondjuk esetleges feldolgozás, ugye piacra jutás a termékekkel. Erre van bármiféle lehetőség? Tehát mondjuk elfogadta a minisztérium ezt a zempléni mintaprogramot, és azt mondta, hogy igen, akkor adunk hozzá forrást, hogy akkor ezzel tessék valahogy piacra jutni, vagy a lakossághoz eljutni, amennyiben van fölösleg ugye a közékeztetésen felül.
külön forrást nem tud nyújtani a minisztérium, tehát azok a pályázati kiírások állnak az önkormányzatnak is rendelkezésére, amely mindenki más számára is adott. Külön pályázati források lehetségesek, most kisebb feldolgozó ipari tevékenységben gondolkodjunk, tehát nem üzemek létesítése az, amiről szó van, de a mi esetünkben Sárospatakon a közétkeztetést ellátó kizárólagos önkormányzati tulajdonú non-profit KFT-nk az, aki ebbe az irányba terelve a gondolatokat, tehát például káposzta savanyítása, uborka savanyítása, akár télire eltenni befőttet lekvárt, stb. Tehát ez lenne az az elsődleges feldolgozóipar, ami kisebb volumenben, tehát a házi léptéktől egy picit nagyobb, de az üzemi léptéktől mégiscsak kisebb méretet jelentene, amire a mi kapacitásaink szerint vállalkozni tudunk. Nyilván, hogy ez is a közétkeztetésben való felhasználás segíteni elő. Értem. Magyar Piac Szövetkezettel, ugye Sárospatakon van kapcsolata, ez most hogyan áll? A képviselőtestület jóvá hagyta a Magyar Piac Szövetkezetbe való belépést, befizettünk, részjegyet kaptunk, tehát úgymond tulajdonrészesek vagyunk a Magyar Piac Szövetkezetben. Ez milyen lehetőséget adhat az önkormányzatnak, Sárospatakon? Lehetőségünk lesz arra, egyrészt, mint ahogy meg is kaptuk a zempléni mintaprogramhoz szükséges vetőmagvakat, a Magyar Piac Szövetkezet jóvoltából ingyen kaptuk ezt meg. Másrészt, ha felesleggel már nem tudunk megbirkózni, a Magyar Piac Szövetkezet segíteni tud abban, hogy az ő hálózatán keresztül ezek a termékek értékesíthetőek legyenek. Garantáltan mint ellenőrzött helyről származó jó minőségű áru, és természetesen megfelelő árkategóriával, tehát nem a kereskedők által lefölözött hasznot rátéve, hanem olyan áron juthatnak hozzá a vásárlók, amit a Magyar Piac Szövetkezet garantál szerte az országban. A mezőgazdasági Start munkaprogramot Ágoston András irányítja. Március 1-jével indult a Start mezőgazdasági program Sárospatakon. Első lépés az volt, hogy az önkormányzati területeket megkeressük, mely területeket lehet bevonni a mezőgazdasági termelésbe. A közbeszerzés alapján a mezőgazdasági területeket a Geomil Kft. Talajművelése alatt tudtuk megműveltetni. Nagyon jó munkával, jó morzsalékos szerkezetű területeket kaptunk meg. Jobb lett volna természetesen, hogyha már ősszel tudtuk volna megművelni ezeket a területeket, nagyobb lett volna a termés mennyiség, jobb lett volna a termés biztonság, de ettől függetlenül köszönet nekik, hogy jó talajszerkezetet biztosítottak a vetéshez. A mezőgazdasági zöldségtermesztésbe 10 féle növényt fogunk termeszteni. 5 hektáron már burgonya vetőgumót telepítettünk el, ezen kívül csemege kukorica, fokhagyma, vöröshagyma, szárazbab, zöldbab, zöldborsó szerepel a kínálatunkba. Jelenleg a támberendezéses csemege uborkának a vetése zajlik mellettünk. Nagyon bízom benne, hogy sikerült a Cseppeltó vizéből öntöznünk ezt a területet, és jó minőségbe fogjuk tudni majd betakarítani ezt a termést is. Paprika és paradicsom vetőmagot nemrég adtuk el a közbeszerzés útján elnyert vállalkozónak, jelenleg zajlik a palántanevelés. Körülbelül egy hónap múlva fogjuk tudni kiültetni majd ezeket a palántákat. Szintén támberendezésen szeretnénk a paradicsomot megtermelni, amihez szintén öntöző vízre és jelentős tápanyagra lesz szükségünk, mert kicsit késve vagyunk a vetéssel, ültetéssel. El kell mondani, hogy az a 40 fő, aki dolgozik a területeken, a vetés mellett az éves ápolási munkába részt fog venni, illetve ősszel a betakarításba. Ezen felül még a városban is tudunk számukra munkát biztosítani, ha nem lenne elegendő ez a 6 hektár terület, amelyet most kimértünk számukra, de bízom benne,
hogy minőségbe, mennyiségbe az őszi betakarítás kárpótolja majd mindazt az áldozatos munkát, amelyet ezek a dolgozók biztosítanak részünkre. Felhasználási területről mit tudhatunk meg? Hova fog kerülni az itt megtermett zöldség? Reményeink szerint a betakarítást követően az önkormányzati konyhára, azt követően pedig szeretnénk a többletmennyiséget értékesítésbe megkínálni piacon, illetve a vető burgonyából olyan fajtákat választottam ki, amelyekkel célzottan nívósabb éttermeknek saláta burgonyát, illetve kifli burgonyát, illetve kék burgonyát kínálunk majd értékesítésre. Ez a program egyébként csak az idei évre szól, vagy most elindult valami, és várhatóan ennek lesz folytatása, hiszen ha jól működik, akkor ezt mindenképpen folytatni kellene. Nagyon bízom benne, hogy december végével nem marad abba a program, tekintettel arra, hogy az őszi megmunkálású talaj sokkal biztosabban is többet terem. Gondolom, hogy biztosítja a kormányunk majd, hogy a következő években az a program, amit most jól szervezetten elindítottunk, jövő évre továbbra és élni fog. A pataki cigánytelepen élők a dél-koreai cigánymisszió segítségével, az önkormányzat hozzájárulásával igyekeznek bekapcsolódni a mezőgazdasági munkába. Gondolom, hogy talán a környezetből látszik is, hogy nem egy folyamatosan művelt területen vagyunk, hanem egy nagyon is elvadult területen vagyunk, de annál inkább hiszem, vagy remélem, hogy nemes az a szándék, hogy ebből formáljunk egy termő területet, hiszen itt vannak a kedves testvérek több nemzedékben, sok kicsi gyermekkel, és miért ne adná meg ez a földrész is azt, amit más művel területek megadnak, hogyha Isten segít. Persze az első lépések mindig nehezek, de nagyon hálásak vagyunk a polgármester úrnak, kedves polgármester helyettes asszonynak is a segítő szándékáért, és talán itt látszik is, hogy krumplit is már ide szállították számunkra. Egyelőre birkózunk a földdel, mert ez egy friss szántás, amiből követ és minden egyebet ki kell szedni. A cél az, hogy ez a kedves közösség, amelyik lelkileg együvé tartozik, és talán szabad ezt mondanunk, hogy egy hitben való keresztény, református hitünkben való közösség is, és amelyik hiszi azt, hogy Isten áldása van az életünkön, hogyha imádkozva és háladással végezzük a munkánkat, és nem csak a magunk számára, a mások számára is, akkor ezt szabad elkezdenünk, és erről bizonyságot tenni. Úgyhogy az elején vagyunk a dolgoknak, akik itt láthatóak, és szeretném is, hogy akkor ők itt legyenek mind külön-külön, és valóban benne ebben a közös megnyilatkozásunkban, hiszen itt mintegy 20-24 család van együtt, és ebből egy 19-20 család, úgy tudom, hogy tehát hogy többnyire már együvé tartozik lelkileg, tehát Biblia köré is leülő, és Isten előtt elcsendesedő, sőt, Isten igéjét tanulmányozó közösség. A munkát magát a kedves koreai testvérekkel együtt, tehát a koreai és a református presbiteri szövetség közös missziói törekvése ez, amelyiknek nincs kevesebb és nincs több célja, mint hogy az evangéliummal egymás életét meggazdagítva, és ennek az erejével új látást, új magatartásformát, felelősséget, munkára való jókedvet és annak a végzését. Mondhatnám azt, hogy Istentől kapott látomást is betölteni, hiszen testvéreimnek az élete semmivel sem kevesebb, semmivel sem kevesebb, kisebb célra formáltatott, mint az enyém vagy bárki másé, és ezt ismertük föl, és ennek az örömével vagyunk most együtt, és indulunk, hogy mennyi lesz ennek a hozama, azt nem lehet megmondani, elég gyenge feltételei vannak a föld tekintetében, a művelt voltában, de maga az együttmunkálkodás, az mégiscsak elindul, és annak az öröme és reménysége is. Sajnálom, hogy éppen nincs itt kedves Gulyás László testvérünk, akinek el kell szaladni, aki meghatározó személyiség ebben a közösségben,
De mindenki a maga helyén, kedves felesége, van ott aztán mind a kedves testvérek, Istvánok, másik Istvánok is, gyermekek, kedves Borikájék, kedves Arankájék, igen. Tehát egy családban érezzük magunkat, én is abban érzem közöttük magamat, és hálás vagyok Istennek, sokféle közösségben voltam már otthon a világon, a Földnek különböző pontjaim, de a legmeghatározóbb a közösségen belül számomra mindig az, hogy együtt tudunk imádkozni, közös reménységünk van, és ez meghalad mindenféle egyéb kultúrszintet, mindenféle amerikai szintű kapcsolatot, hogy így mondjam, vagy kanadai, vagy bármilyen más nyugat-európai, tovább Isten sokfelé forgatott ebben a világban, de ott is a kapcsolataimnak ez volt a meghatározója, és ilyen formán ugyanolyan értékű közösség. Ez is számomra, sőt, sok tekintetben még több, hiszen itt egy front áttörés is történik, egy kezdeményezés is történik. Szeretnénk, hogy láthatóvá legyen az, hogy amit Istenben kaptak testvéreim is együtt, új életet, az megjelenik az udvaron, az otthonban, az egymással való érintkezésben, gyermekeknek a gondozásában, munka szeretetében, a felelősség vonatkozásaiban, és a szépnek is a felismerésében. A szép Isten nagyon nagy ajándéka, legalább olyan nagy, mint az egyéb gazdagság, vagy az meghaladó is, és ezt is tanuljuk, hogy szép. Szeretnénk, ha lenne egy kicsi baromfi udvar is majd, lennének benne akár galambok is, lennének benne különböző kicsi apró jószágok, vagy később kicsi sertés is, hogy látszódjon, hogy ez a közösség erkölcsileg alkalmas arra, hogy közösen végezzen valamit, és nem kell egymással szemben fenntartásainak lenni, szorongásainak lenni, mert tud már lélek útján, Isten kegyelméből, az Úr Jézus nevében felelősen testvérileg együtt lenni. Talán azt hiszem, hogy ezek a legfontosabb dolgok, és reménykedünk benne, hogy mindaz, ami itt történik, az a sárospataki nagy közösség számára is egy értékgyarapodást jelent, és talán példává válhat az országunkban is, hogy lehetnek ilyen kezdeményezések, másütt is szabad törekednünk, elkérni Istentől, és betölteni azt, amire Isten minket szánt, amire hívott ebben az életben. A pataki programokra előre haladásuknak megfelelően visszatérünk majd.